We don't have that kind of law. We have the law on defending the rights of the kids and the parents. There are a lot of countries who signed a letter and they want to speak I responded them immediately. And what did you tell them today? Please read it. What did you tell them today? It's not about homosexuality, it's about the kids and the parents. But that's they all. They still criticize it. Yeah, but it's a Hungarian law. So you don't have to withdraw the law? Colleagues? The law? The law is already announced. It's published, it's done. Always better to read first and then react second. That's the right order. But they read the law and it's criticized. No, they don't. President von der Leyen called it a shame. Yeah, I responded immediately. What is your reaction? What I have said. Do you feel like you're under attack? Does the LGBT community have rights in Hungary? Oh, no, I'm a fighter for their rights. You know, in what way? I'm a freedom fighter in the communist regime. But homosexuality right now was punished. And I fought for their freedom and their rights. So I am defending the rights of the homosexual guys. But this law is not about that. It's about the right of the kids and the parents, you know? Why do children have to be homosexuality? Because this is... No, not against homosexuality. Any sexual interference. It's not about homosexuals. The law is about that to decide what kind of way the parents would like sexually educate the kids exclusively belonging to the parents. That's the law about. It's not on the agenda. But they already said they raised the topic, so what are you going to tell them except reading the law? I am at the disposal of anybody who has respected Hungary in a way to ask me about a new law, of course. Will you change course? Would you withdraw the law? The law is already announced, so it's done, it's working. And are you going to meet President von der Leyen today? I hope she will be there. Thank you. Eredményéhez, illetve ahhoz a politikai vitához, ami a sportot övezte, illetve hogyha megengedi harmadikként, mire számít? Ezek a nézetkülönbségek a pedofil ellenes törvény kapcsán az itteni esti vacsorán. A csapatunkra büszkék vagyunk, ez egy nemzeti csapat, a nemzeti mezben és lobogó alatt játszik, és az, hogy halált megvető bátorsággal játszottak Münchenben, olyan körülmények között, amit mindenki ismer és láthatott, ez büszkévé tesz bennünket. Az ő helytállásuk az mindenki számára bátorító, minden magyar ember számára, engem is beleértve. Második kérdés, mi volt? A politikai viták, ami a sportot az európai bajnokságot övezte. A sport globális. A sport globális, és a politikai témákkal óvatosnak kell lenni, mert egyes országokban bizonyos dolgok megengedettek, más országokban pedig nem. Ha a sportot összekeverjük a politikával, akkor egész nagy területeket, akik kulturálisan más állásponton vannak, mint mi, kizárjuk a globális sportból. Ez nem helyes, de a sportot el kell választani a politikától. Sármisár azt írta, hogy az esti vacsorán szóba kerülhet a nézeteltérés a pedofil ellenes törvény kapcsán. Mire számít? Hát ez is Magyarország számára a megtiszteltetés, hogyha bármelyik miniszterelnök vagy a tanácselnök érdeklődik egy magyar törvény iránt, állok a rendelkezésükre. Szívesen elmondom nekik, hogy szó sincsen semmilyen törvényről, amely a homoszexualitásra vonatkozna. Ez a törvény nem erről szól. Ez a törvény a gyermekeknek a neveléséről szól, bármilyen szexuális tartalmú neveléséről. Arról szól, hogy az, hogy a gyermek hogyan és miképpen ismerkedik meg a szexualitás egyébként nehéz és bonyolult kérdéskörével, ennek az eldöntése kizárólag a szülőnek a dolga, az államnak pedig az a dolga, hogy megteremtse a feltételeit annak, hogy a szülők ezeket a jogaikat valóban gyakorolni tudják. Ez egy gyermek és szülővédelmi törvény, ezt fogom nekik mondani. Köszönjük.